A hét elejére lényegében befejeződtek az egynyári virágok ültetési munkálatai Gyulán. A közüzemi Kft. Munkatársai a csapadékos idő beállta előtt igyekeztek végezni a feladattal, és ez alapvetően sikerült is. A 45 ezer palántából már csak néhány ezer nem került a helyére. Ezek leginkább a sárban is könnyen elérhető helyeken találhatók. Bányai György, mint a hazai virágos zsűri egyik tagja, arra hívta fel a figyelmet, hogy a Gyulán kiültetett 45 ezer egynyári növény a hasonló méretű városokkal összehasonlítva kiemelkedőnek számít. Nem jellemző, hogy egy ekkora város, mint Gyula, ekkora virág mennyiséget ültessen közterületre. Azt meg aztán pláne nem jellemző, hogy ilyen nagy felületen, tehát közel 4000 négyzetméter a virág felületünk, és elmondható, hogy a várkerttől egész az aportérig, hogyha valaki sétál, és azért ez elég jelentős séta, tehát hogyha ezen a területen, tehát a várkerttől az aportérig valaki végig sétál a belvároson, azért szinte mindenütt találkozhat az egynyári virágágyásokkal. A növények összetételében az elmúlt évekhez képest nincs jelentős változás. Gyulán a témában érintett szakemberek minden évben összeülnek és értékelik a tapasztalatokat, adott esetben pedig kicserélik azokat a fajokat, melyek kevésbé váltak be. Bányai György arra hívta fel a figyelmet, hogy nem csak mennyiségben, hanem a virágfajták gazdagságát tekintve is nagy a sokszínűség a városban. 29 faj egynyárit ültetünk ki, és ennek a 29 fajnak több mint 70 fajtáját. Tehát elég széles a választék, de hát ez például azt jelenti, hogy a begóniákból egy 10-11 nehány fajtát, tehát ami habitusra, megjelenésre hasonló, csak mondjuk a virágszíne eltér, tehát nem fehér, hanem rózsaszín, vagy piros virágú, vagy esetleg a levélszíne eltérő, tehát van, amelyiknek zöld levele van amelyiknek bronzos színű levele van. Az elmúlt években Gyula minden létező díjat megnyert nem csak idehaza, hanem Európában is. Az elismerések azóta is érkeznek. 2022-ben a város aranyfa minőségi díjat nyert. Ezt egy összetett szempontrendszer alapján ítélték oda, nem csak a virágos közterületek számítottak, hanem a lakossági részvétel a város szépítésében, a környezetvédelem, az ökológiai sokszínűségre törekvés és a fenntarthatóság is az értékelt szempontok között szerepelt.